Szeretettel köszöntöm én is a testvéreket, a gyülekezet, a Máté-Szagok Kertvárosi Református Gyülekezet és a magam, illetve a családom nevében is. Hogy meg tudjuk jegyezni, bel- és bélgyógyász vagyok, tehát így egyszerű megjegyezni. A gasztroenterológus az nagyon, a gasztroenterológus tulajdonképpen a béllel, gyomorral, emésztőszervekkel foglalkozó ága az orvostudománynak, tehát bel- és bélgyógyász vagyok, így egyszerű megjegyezni. De ettől sokkal fontosabb az, hogy én keresztény orvosként szolgálok, és itt mind a két szónak jelentése van, mind a keresztény, mind az orvos. Még sőt úgy érzem, hogy az, hogy keresztény emberként végzem a munkámat, az fontosabb, mint az orvosi hivatás, hiszen az embernek egy alapállása, egy alaphozzáállása az élet dolgaihoz, a Krisztushoz való tartozás, a krisztusi gondolkodásmód adja. Sok igét fogok felolvasni a Bibliából. Egyrészt azért, mert úgy gondolom, hogy ez az egyetlen olyan szó, Isten szava, amelyik élő, amelyik hat, és embereket tud átformálni, és erőt ad, megújít, megfrissít. Az emberi szó az elszáll, azzal sokszor csak fárasztjuk egymást. Isten szava az, amelyik bátorítani, erősíteni és új életet teremteni tud. A másik oka az, amiért Isten igéjét gyakran fogom idézni, hogy gyakorlatilag az anyatejjel együtt szívtam magamba hívő nagymamám jóvoltából a Bibliának a szavait. Ő volt az, aki egészen kis gyermekkoromtól kezdve olvasott fel nekem a Bibliából, aztán amikor megtanultam olvasni, akkor ő kezembe adta a Bibliát, és a napi rendszeres igeolvasásra biztatott. És úgy látom, hogy Isten igének a mai korember számára, mi számunkra is aktuális, időszerű és hiteles mondani valója van. Ha a Biblia szerint rendezzük be a mi életünket, akkor egy boldog, kiegyensúlyozott, Isten dicsőítő életet tudunk élni. Az első ige, amit felolvasnék, az a János Evangélium a 15. részének 16. versében van megírva. Nem ti választottatok engem, hanem én választottalak titeket, és én rendeltelek titeket, hogy ti elmenjetek és gyümölcsöt teremjetek, és a ti gyümölcsötök megmaradjon. Az első néhány gondolatban engedjék meg a testvérek, hogy magamról mondjak néhány szót, igyekszem az idővel is takarékoskodni. Ha valami nem érthető, vagy majd csak nyugodtan testvérek közbeszólni, közbekérdezni, vagy a végén is lehet majd kérdéseket feltenni. Ez az ige nem régen vált fontossá számomra. Én sokáig úgy gondoltam, úgy kezdtem a bizonyságtételeimet, hogy én kerestem az Urat, én mentem utána, én voltam az, aki utána olvastam dolgoknak, utána mentem embereknek, de aztán egyre inkább úgy azt kell meglátnom visszatekintve a hívő életemre, hogy ez nem így van, hanem Isten volt az, aki kezdeményezett, ő volt az, aki elhívott, ő volt az, aki kiválasztott, ahogy a reggeli áhítatokban is hallottuk, hogy az ő kiválasztó kegyelme hívott el bennünket a szolgálatra is, és Isten kegyelme az, amelyik hordozott bennünket, hordozott engem is egész életemben, és hordoz bennünket is. Lehet, hogy a nyelvtani során az így helyes, hogy én, te, ő, de a Isten országában a kegyelem törvényszerűsége szerint ő, te, én. Vagyis Isten az első, a másik ember a következő, és mi vagyunk a harmadik, utolsó. Azt kellett megtapasztalnom, hogy ő jött utánam, ő keresett meg, ő hívott el, ebben felhasználva embereket is, a hívő nagymamámat, az ott levő közösséget, aztán évfolyamtársakat, osztálytársakat, akiknek az életét látva elvezette a vele való találkozásra. Római levélben írja azt Pál, hogy Isten hozzánk való szerelmét abban mutatta meg, hogy mikor még bűnösök voltunk, Krisztus érettünk meghalt. Tehát amikor még mi nem is tudtunk semmiről, még meg se születtünk, Krisztus már érettünk meghalt. Fontos az is, hogy úgy látom, hogy amit a személyes életemben, a családomban, a munkámban elérhettem, azt mind Istennek köszönhetem. Azok az adottságok, képességek, pozíciók, lehetőségek, amit kaptam, az mind az ő ajándéka, az ő munkája. Ő véleményért a dicsőség, Pál apostolral együtt tudom azt mondani, Isten kegyelme által vagyok, ami vagyok. Megváltó kegyelme örök élettel ajándékozott meg, a gondviselő kegyelme pedig napról napra hordoz és segít a mindennapi élet nehézségei között is. És az, hogy az Úr az, aki kiválasztott, aki formált, aki elhívott, abban is segít, hogy saját magamat el tudjam fogadni. Biztos ismerős mindenkinek az, hogy kamaszkor vagy késő fiatalkor idején elégedetlenkedik az adottságaival, képességeivel, miért nincs más
alkata, miért nincs több hajam, nekem ez volt az egyik központi kérdésem. Elég korán elkezdett hullani a hajam, de amikor az az ige konkrét valóságában megszólalt, hogy a néktek még a fejetek hajszálai is mind számon vannak tartva, akkor ez helyre tett minden kérdést, és elcsendesedtem és elfogadtam úgy, ahogy az Úr alkotott. És nagyon jó, és ajánlom is a testvérek figyelmébe a 139. Zsoltárnak a verseit. Bizony te alkottad beseimet, te takargattál engem anyám méhében. Magasztalak, hogy csodálatosan megkülönböztettél, csodálatosak az a cselekedeteid, és jól tudja ezt az én lelkem. Nem volt elrejtve előtted az én csontom, mikor titokban formáltattam és idomítottam, mindegy a föld mélyében. Látták szemeid az én adattalan testemet, és könyvekben ezek mind be voltak írva, a napok is, amelyeken formáltatni fognak, holott egy sem volt még meg közülük. És nekem milyen kedvesek a te gondolataid, ó Isten, mi nagy azoknak summája. Tehát nem véletlenül jöttünk a világra, nem véletlenül lettek azok az adottságaink, képességeink, az alkotónk, hanem Isten tervében, ez csodálatosan be volt iktatva. A Földön élő 7 milliárd, most már 7 milliárd emberi a Földön, nincs két ember, aki teljesen azonos lenne, akinek teljesen hasonló genetikai állománya lenne. Nem tudom, hogy belegondoltunk már, hogy nincs még egy hozzánk hasonló ember. Isten annyira egyedivé tett bennünket, és mindegyikünkkel így van célja, és így a küldetés nekünk. Mielőtt az anyamében megalkottalak, már ismertelek, és mielőtt az anyamében kijövőleg megszenteltelek. Ezt Jeremiás írja le, mielőtt az anyamében. Tehát érezzük itt a távlatokat, hogy még az anyamében meg sem voltunk, még meg sem gondolatkéssel születtünk meg, az Úr már akkor elhívott, megszentelt. Sőt, tovább menve, magának kiválasztott minket ő benne a világ teremtetése előtt, hogy legyünk mi szentek és fethetetlenek ő előtte. Ezt Pál írja az Efézusi levélben. Tehát csodálatos távlatok vannak itt, Istennek terve van az életünkkel már a teremtés előtt is. Elhívott bennünket és tudott rólunk. És gyümölcs termésre rendel bennünket, ahogy olvastuk a felolvasott igében is, a gyümölcs pedig arra szolgál, hogy másokat felülítsen, felfrissítsen. A fa azért termel gyümölcsét, hogy másoknak felülés legyen, másokat felfrissítsen és tápláljon, nem saját maga számára. A hívő ember gyümölcs termésének a területe az 3 területre szorítkozik. Egyrészt a hivatás és a munkahely, a család és a gyülekezet. Itt úgy tudom, mindenki valamilyen szolgálatban van a gyülekezetben, vagy presbiter, vagy egyéb szolgálat. Ezen a 3 területen kell nekünk gyümölcsöt teremni. A 128. Zsoltár is hasonló felosztást mond, mind boldog az, aki féli az Urat, aki az ő után jár, bizony kezed munkáját eszed, boldog vagy és jól van dolgod. Kezed munkáját, tehát a munka, szükségünk van mindennapi munkára. Feleséged, mint a termős szőlő házad belsejében, fiaid, mint az olajfa csemeték asztalod körül. A család. Megállt téged az Úr a Sionról, hogy boldognak lássad Jeruzsálemet életednek minden idejében. A Sion a gyülekezetnek a képe. Én Istentől vettem és kaptam a munkámat, orvosként szolgálom őt, és olyan jó azt látni, hogy munkatársal lehetek ebben az Úrnak, hiszen én azt vallom, hogy az igazi gyógyító az Isten. Én vagyok az Úr, a te gyógyítód, ezt a Mózes második könyvében olvashatjuk, és ebben a gyógyító munkában nagyon jó az ő munkatársa lenni. Azt alázattal meg kell állapítani, hogy mi kezelgetjük a beteget, de igazi gyógyulást mi nem tudunk adni. Erről majd későbbiekben, ha lesz idő, meg erről akkor majd szólok. Igyekszem a munkahelyemen is az ő dicsőségére végezni a munkámat, és nem csak a testi problémáival foglalkozni a betegeknek, már amennyire manapság az egészségügyi körülmények között van erre idő és lehetőség. Rá szoktam azért kérdezni gyülekezeti kötődésre vagy lelki problémára, és érdekes módon, amikor beszélgetünk a beteggel az anamnézis felvételnél, van, amikor a végén már tiszteletes úrnak szólítanak. Nem javítom ki őket, mert az egyetemes papságnak az elvét papként is, nem csak királyi, hanem papi felhatalmazásuk is van Krisztusnak a jogán. A következő a család, és én úgy látom, hogy a munkánkat is úgy kell végezni, mint az Úrnak. Nem a főnöknek, aki nincs mindig ott, és nem csak az ő jelenlétében kell ezt pontosan végezni, hanem a nagy főnök, az Úr, ő mindig látja, és neki végezzük a munkánkat az ő dicsőségére. Aztán a család,
Én a társválasztásomat is az Úr kezébe tettem be, és arra az ígéret, hogy szerzek neki segítőtársat hozzá időt, és ő be is teljesítette ezt az ígéretét. A feleségem is orvos, ő szemészként dolgozik, és az Urat együtt tudjuk szolgálni. Több mint 20 éve vezetett bennünket egymáshoz az Úr, és azóta is hisszük, hogy ő fog ezután is, addig is őrzött, és ezután is ő fog megőrizni és megtartani bennünket egymás mellett. A 3-as kötél nehezen szakad el, a 3. az, ami a legerősebb, az Istennek a fonala, az ő szála, az, ami tényleg összetart bennünket, és a kegyelem az, amelyik segít bennünket. 5 gyermekkel ajándékozott meg bennünket az Úr, a legidősebb 21, a legkisebb 3,5 éves, elég széles spektrum. Most ezt az egyetemet a legnagyobbik, a legkisebbik az óvodát. A részletek illetően a feleségem fontos. És úgy látjuk, hogy egyre inkább igaz az, amit egy orvos professzor írt fel a szobájára, hogy gyógyítani és gyermeket nevelni csak Isten tud. Az biztos, hogy nagyon próbál teszi a türelmünket a gyerekek, és Isten kegyelme az, amelyik segít bennünket és az erőt a mindennapokban, hogy az ő tanítása és intése szerint tudjuk őket nevelni. És nagyon fontos az, hogy a családban az az indulat legyen, ami tényleg Krisztusban volt. Legyetek egymáshoz jóságosak, irgalmasok, és bocsássatok meg egymásnak, ahogyan Isten is megbocsátott nektek Krisztusban. Ennek a megbocsátó lelkületnek, hiszen naponta a legszorosabb emberi közösség a házasság, naponta okozunk, kapunk, adunk sérelmeket, és ez a megbocsátó indulat legyen ott bennünk, hiszen nekünk sokkal több bocsátatot meg, hogy ne bocsátanánk meg a mellettünk levőnek. Aztán gyülekezet a 3. terület, amiről szóltam. Ahogyan az újszületett családba születik, ugyanúgy a hívő ember is egy lelki családba születik. Erősítik, táplálgatják, nevelik, egymás hite által épülünk, és ezért jó ez a mostani alkalom is, és mindenféle gyülekezeti közösség is. Nekem az a nagy ajándék adott meg, az a kiváltság, hogy én kisgyermekkoromtól kezdve egészen mostanáig mindig egy gyülekezeti közösségben voltam, és egyik közösségből a másikba, hogy az életem alakult. Nagymamámnál voltak bibliaórák, családi bibliaórák az ébredési időktől, az 50-es évektől kezdve, és ott már gyermekként ebben a levegőjét megéreztem, ahogyan szerették egymást, hogy egymás felé fordultak és segítették egymást, és hogy Isten igéje formálta őket. Aztán még a református gimnáziumban is volt egy kis imaközösségünk, majd az egyetemi évek alatt egy kis egyetemi bibliaóra, akkor még megdesz, meg egyebek nem voltak, ez még a rendszerváltás előtt volt. A katonaság alatt is emlékszem, át tudtam járni a szomszéd faluba bibliaórára, aztán a munkahelyeim, ahogy alakultak, mindenütt egy meleg testvéri gyülekezeti közösségbe tartoztam, és ezt mindenkinek tudom is ajánlani, mert ennek a mai világnak a sodrása, a korszellemnek a sodrása olyan erős, hogy ha nem vagyunk benne egy közösségben, nehezen tudunk megmaradni, erősíteni kell egymást az Isten útján való járásban. Mi nem számoltunk be a gyülekezetünkről, de akkor most teszem meg a Máté Szalka kertvárosi gyülekezetben. Az a nagy örömünk, és ezért vagyunk hálások, hogy 2012-ben és 2013-ban egy-egy közösségi házat adtunk át, ebben pályázati pénz is volt nagy részt, de mégis azért vagyunk hálások az Úrnak, hogy ez sikerült egy év alatt, az egyiket, egy év alatt a másikat felépíteni, és az ima kérésünk, hogy ne csak a fizikai épület álljon, hanem épüljünk fel lelki házzá is, vagyis tartalommal és élettel is teljen meg ez. Ezen vagyunk a gyülekezetünkben, szeretnénk, illetve már ez így is működött még a közösségi épületek előtt is, hogy kis csoportokban próbáljuk a közösséget megélni, mert a nagy gyülekezet 100-an, 110-en vagyunk egy istentiszteleten, az általában közönség és nem közösség. És fontos, hogy közönségből közösségé váljunk, tudjuk egymás problémájáról, tudjunk segíteni, és ezt a kis csoportokban tudjuk megélni, kezdve a Bagomakörtől a 20